Sziasztok! Simon János vagyok, sok szeretettel köszöntök titeket itt a Kések Háza YouTube csatornáján. Folytatjuk a késtények adásunkban a Kések a világ körül második részével. Ezúttal azonban nem annyira a világ körül fogunk bolyongani, hanem inkább kis hazánkban csatangolunk, mert hogy az itteni jogszabályoknak az elmagyarázása és a tisztába tétele szerintem fontosabb, mint a külhoni, illetve a világ többi pontján lévő jogszabályok megértése. Magyarországon egységes szabályozás van a kések hordására, de korán sem annyira egyértelmű, mint amilyennek tűnik. Ugyanis a magyar késes közösség és a magyar átlag közösség, aki nem nevezhető mondjuk késes közösségnek is, alapos félreértésekkel legál törvényekről beszél, és ezt a mondatot, ezt a szóösszetételt egyszerűen képtelen voltam az elmúlt 10 évben kitörölni az emberek emlékezetéből, az emberek tudatából, az emberek berögzüléséből, az emberek attyakervényeiből. Legál törvények. No, akkor egy kicsit menjünk bele, hogy pontosan miről is van szó, és hogy milyen jogszabályozások vannak jelen pillanatban Magyarországon. Természetesen én ezt papír nélkül is már betéve tudom, mert nagyon sokszor foglalkoztam vele. Értekeztem már jogászokkal, nem is egy jogásszal, sőt, mivel ugye most már van nagyon-nagyon profin fejlődő mesterséges intelligencia, így tudok nagyon-nagyon gyorsan infókat, értelmezéseket és egyéb hasonló dolgokat is megvitatni, úgyhogy nagyon sok mindent szedtem össze. Magyarországon jelen pillanatban ugye egyszer létezik a büntető törvénykönyvről szóló 2012-es évi C törvény, ugye a BTK szerint, és van a 175/2003-as kormányrendelet, a közbiztonságra különösen veszélyes eszközökről szóló kormányrendelet. Ez a kettő a kések nyilvános viselésével kapcsolatos jogszabály, amit értelmezni kellene, viszont ez a Magyarországon élő késes társadalom jelentős részének még mindig nem sikerült. Mielőtt belekezdenénk, először is mondjuk el gyorsan. Magyarországon nincsenek legál kések, Magyarországon nincsen legál késes törvény. Viszont ami fel fog kerülni, az ugye a bizonyos KKV-e rendelet, a 175/2003-as kormányrendelet. És akkor itt álljunk meg egy pillanatra, mert hogy az emberek elolvassák ennek a kormányrendeletnek egy bizonyos részét. Gyorsan meg is mutatom nektek, hogy ez a kormányrendelet egész pontosan 2 oldal, meg egy kicsi. Tehát ennyi a KKV-e rendelet, de az emberek nem szokták ezt a rendeletet végigolvasni, eljutnak a végéhez, ahol a mellékletek vannak, és itt a következőt fogják elolvasni. Közbiztonság különösen veszélyes eszköznek minősül az olyan szúró vagy vágóeszköz, melynek szúróhosszúsága vagy vágóére a 8 cm-t meghaladja, továbbá és innentől kezdve kész is van a legál törvény. A legnagyobb probléma ott van, hogy ez a rendelet is rengeteg dolgot, rengeteg más kifejezés, definíciót tartalmaz, amit nem ártana tudni, nem ártana ismerni. Például kaptam olyan dolgot, még a mai napig egyébként, amikor késes találkozók vannak, vásárok és egyéb hasonló, akkor jönnek oda hozzám az emberek, és képesek vagyunk úgymond észszerűség keretein belül vitát folytatni arról, hogy de igen, van legál törvény, ő tudja, mert ő rendőr volt, lesz vagy sem. Tudjátok, hogy Magyarország a 10 millió alkotmányjogász, büntetőjogász, rendőr, informatikus, történész, archeológus és metallurgiai szakember. Igazából nem is értem, hogy miért nem mi érkeztünk el először a Holdra, hiszen nálunk mindenki mindenhez is ért. Vannak olyan levelek is például, hogy mondjam már el akkor, mi a különbség a rendelet, a törvény és a jogszabály között, mert ő nem tudja, melyik erősebb a másiknál. Itt kezdődik egyébként ezeknek a leírtaknak a megértése. Nagyon fontos megérteni, hogy a jogszabály egy gyűjtőnév, ami magába foglalja a törvényeket és a rendeleteket is. Törvényt csak a parlament alkothat, szavaztatja, majd amikor megvan, kihirdetik. A parlament adja a törvényeket, a törvényt nem írja felül semmi. A rendeletet azonban nem csak a kormány hozhat, hanem a végrehajtási szervek, rendőrség, NAV, de akár önkormányzatok is. A rendeletek között hierarchiai rendszer működik, ami azt jelenti, hogy az erősebb mindig üti a gyengébbet. És a legerősebb rendelet mindig a kormányrendelet. De a kormányrendelet sem írja felül a törvényeket. Ez a KKV-e rendelet nagyon sok mindenre kitér, de a legfontosabb dolgot ne felejtsük el. A 175/2003-as kormányrendelet a közbiztonságra veszélyes eszközök rendelete. Ez a rendelet a közbiztonságra különösen veszélyes eszközökkel szól. Semmi másról. Ez a kormányrendelet ezt taglalja. Ennek a kormányrendeletnek ez a dolga, ez a feladata. Viszont a kormányrendelet első részében különböző
kifejezések, definíciók vannak, amiket érdemes ugye megtanulni. Tehát, hogy például mi nevezhető forgalmazásnak, mi nevezhető elektromos sokkolónak, mi nevezhető közterületnek, mi nevezhető nyilvános helynek, mi a különbség a közterület és a nyilvános hely között. Ugye közterület az olyan közhasználatra szolgáló terület, akár magán, akár állami, amit mindenki feltétel nélkül egyenlően használhat. Ez a közterület. A nyilvános hely pedig az a terület, amit mindenki azonos feltételekkel használhat. És itt lehet, hogy nem sok különbség érződik, de van. Az egyiknél nincsen feltétel, a másiknál mindenkire vonatkozólag azonos feltételek vannak. Egyébként kitér a jogszabály arra is, hogy kik azok, akik maguknál hordhatják a közbiztonságra különösen veszélyes eszközöket. Ez egy nagyon fontos rész. Tehát, hogy ki az, akinek van erre engedélye, mert ugye ezek engedélyköteles dolgok. És például a mesterséges intelligencia nagyon-nagyon érdekes dolgot írt le. Nem a kések vannak tiltva, hanem azok hordása. Tehát a közbiztonságra különösen veszélyes eszközök esetében nem a késekre vonatkozik tiltás. Ezeket a késeket te szabadon megveheted, hazaviheted és otthon használhatod, akár a nyílpuskát, meg a számszeríjat is. Ez nincs tiltva Magyarországon, tehát ebből a szempontból jóval lazábbak az itthoni rendelkezések, szabályozások, mint sok más országban. Nincsen regisztrációhoz kötve, szabadon megveheted és hazaviheted. Viszont ezeken a területeken, közterületeken és nyilvános helyeken való viselésük engedélyhez van kötve. Erről szól a KKVR rendelet. És itt jön a dolgok igazi csavarja, mert hogy a mellékletben, az első mellékletben, amit mindenki egyébként legál törvényként, egyfajta Amerika kapitány pajzsként maga előtt tart, erre a bekezdésre hivatkozik, mert itt elmondják, hogy mi minősül közbiztonságra különösen veszélyes eszköznek. De figyelem! Ne felejtsük el értelmezni azt, amit olvasunk. Ez KKVR rendelet. Tehát ez a rendelet a közbiztonságra különösen veszélyes eszközökről szól. Ami azt jelenti, hogy az az alatt minősülő veszélyes eszközökről nem értekezik. Egyéb rendelkezés hiányában nem beszél róla. Ezt valaki akkor legális. Így lefolytotta. Ez hiba. Az, hogy egyetlen olyan rendelkezés vagy határozat nem született, ami ezeket az eszközöket konkrétan mindenhol tilthatná, az nem azt jelenti, hogy egyből szabad, hanem azt, hogy a törvény egyéb rendelkezés hiányában nem tért ki ezeknek az eszközöknek a közterületeken való nyilvános birtoklására. Ez egy gumicsont, de ez egy kiskapu, amit használhatunk még, amíg tudjuk, hogy ezt lehet használni. És erre a mesterséges intelligencia egyébként nagyon ügyesen reagál és reflektál. Ez azt jelenti, hogy jogszerű indok nélkül egy 7 cm-es zsebkés viselése nem feltétlenül szabálysértés, de ettől még nem legális a szószoros értelmében, egyszerűen nem tiltott. Értitek? Tehát nem legális, csak egyszerűen nem tiltott ennek a viselése. Persze az is nagyon-nagyon fontos dolog, hogy a rendőrségnek és a hatóságoknak mindig van mérlegelési jogköre. Tehát ő akár a 6 cm-es késsel is megítélhet téged közbiztonságra különösen veszélyes egyénként, és kiveheti a kezedből a kést, és eljárás indított ellened. Tehát van sok ember, aki ezt egyszerűen képtelen felfogni. Ha szabad, akkor legális. Nem. Nem tiltja jelenleg, tegyük hozzá, a törvény, hogy hordjad ezeket, de ettől még nem legálisak. Töröljétek ki az emlékeitekből a legális szót, mert nem legális, jelen pillanatban egyéb rendelkezés hiányában nem tiltott a 8 cm alatti szúró vagy vágóhosszal rendelkező kések birtoklása közterületen. És az is nagyon fontos, hogy vannak bizonyos esetek, amikor van indokod arra, hogy ilyen késeket szállítsál vagy birtokoljál. Például, ha horgászol, túrázol, vadászol, ennek megfelelően ruházkodsz, akkor a kés viselése általában nem minősül szabálysértésnek, illetve a kés magaddal való hordása vagy szállítása nem minősül szabálysértésnek. Tehát ha megállít a rendőr és túraruhában vagy, de a táskádban el van csomagolva az ekkora késed tokban, és még be van bugyolálva egy zokniba, vagy bármilyen más dologba, akkor ez nem minősül szabálysértésnek, mert a telephelyről, az otthonodból a rendeltetési helyére, az erdőbe szállítod éppen az eszközt, ahol viszont, mivel a túra sporttevékenység Magyarországon, és ott nincs erre megkötés, nyugodtan használhatod a késedet. Sokan szokták mondani, de az erdő is közterület. Nem, az erdő nyilvános hely, nem közterület. Az erdőnek vannak látogatási szabályai, ez az úgynevezett erdőtörvény, ami mindenkire egyenértékűleg vonatkozik, és a legutolsó módosítások óta a késekre semmiféle szankció nem vonatkozik, aminek örülhetünk szintén, mert régebben volt erre szankció, régebben volt erre megkötés, szigorítás, most már nincsen. Csak a fűrészekre és a baltákra, amik ugye hatékony fakitermelő eszköznek vannak megítélve.
És akkor még nem beszéltünk egy nagyon fontos mondatról. Mert ugye mindenki eljut a jogszabályok tengerében eddig a bizonyos mellékletig, hiszen azt mondja, hogy jó, 8 cm alattiak megengedettek. De van itt egy trükk. Természetesen a rugós kések és egyéb hasonló kések nálunk is tiltottak, viszont az egykezes nyitású kések és a zármechanizmussal rendelkező kések elméletben hordhatóak 8 cm alatt, tehát nem tiltja őket a törvény jelen pillanatban. Viszont van itt egy nagyon érdekes rész a KKV rendeletbe, amit sokan már nem olvasnak el. A B, a melléklet B bekezdés, a jellegzetesen ütés céljára használható és az ütés erejét, hatását növelő eszköz szintén KKV-je. Ez lehet ütés erejét megnövelő eszköz? Hogy ne lehetne? Itt megint a hatóságok egyéni jogkörébe esik bele, hogy mit lát annak, például taktikai tollat, sima tollat, kubotántól kezdve bármit. Természetesen. Az meg ugye kérdezték a múltkor is, hogy hát miért félnek ennyire rugós késektől. Megmondom őszintén, srácok, én sem vagyok ebben teljesen otthon. Valószínűleg tartom azért, mert úgy gondolják, hogy a rugós kés az konkrétan ugye nagyon gyorsan nyitható és ezáltal harckész állapotba helyezhető. Nem akarok senkit lelombozni, de a kezemben van egy OTF nyitású bicska. Tehát még egyszer a nyitás. És most egy hagyományos bicska. Nem igazán láttam érdembeli különbséget. Sőt, ő még egy kicsit trapásabb és nagyobb pusztítást tud végezni. Szóval összességében, srácok, elmondhatjuk azt, hogy a jogszabályaink, illetve a KKV rendelet és az ide vonatkozó jogszabályok elég nehezen értelmezhetőek, elég komplexek, elég sok bennük a kapaszkodó, elég sok bennük a gumicsont és a joghézag, éppen ezért nehezen értelmezhető. De a legfontosabb az, hogy egy valamit ne próbáljunk meg kibújni a felelősség alól. Bármilyen esetben mi bármilyen eszközt teszünk a zsebünkbe, vagy veszünk magunkhoz, azért kizárólag egyetlen egy ember tartozik felelősséggel, te saját magad. Szóval azzal, hogy te ezt választod, céltáblát rajzolsz a saját homlokodról, és igen, aki szereti az esőt, szeresse a sarat is, kénytelen vagy vállalni a következményét annak, hogy egy rendőr esetlegesen téged tévesen ítél meg. Ha nincs nálad kés, minden bizonnyal nem fog ez megtörténni. De ha már kést teszel magadhoz, akkor igenis olvasd át, értelmezd a magyarországi jogszabályokat. Most már nem kell jogászokat felkeresned, beírod a ChatGPT-be, hogy értelmezzen neked a jogszabályokat, és ő meg fogja neked mutatni, hogy mik a buktatók ezzel kapcsolatban. Én nagyjából ennyit tudok nektek hozzátenni, tehát megfelelő indoklás nélkül 8 centi fölötti késeket nem hordhatsz magadnál, nem birtokolhatsz közterületen, rendezvényekre, nyilvános helyekre nem mehetsz be, és ahol a nyilvános helyek tiltják a normál 8 centi alatti késeket is, ilyen a BKV, a BKK, a VÁV, a Volán, vagy mondjuk egy pláza, oda semmilyen vágóeszközt nem vihetsz be, hiszen a jogszabály ide, jogszabály oda, mivel egyéb rendelkezés nincsen, ott a házi rend, amit te elfogadsz, ez egy szerződésnek minősíthető, és azt neked be kell tartani. Ha ott az van, hogy te csak abba a tiszta, rendezett állapotban látogathatod a plázát, nem ittasan és olyan eszközzel, amivel nem tudsz károkat okozni, sem más egészségében, sem a tárgyakban, és ezt nem viheted be, akkor oda ezt nem viheted be. Éppen ezért gumicsont ez a rendelet, hiszen nem hiszem, hogy egy embernek a napi motoros rutinja az abból áll, hogy kimegy az utcán, végigsétál, leül a parkba, azt mondja, te kurva jó van nálam 4 kés, faj, de jól vagyok, és aztán hazamész. 1000 olyan helyre mész be, ahol viszont a kések hordása, a birtoklása már nem megengedett. Célszerű ezeket áttanulmányozni. Figyelem, most a jogszabályokat veséztük ki. Azt, hogy ezt hogyan kivitelezik a hatóságok, a rendőrség, vagy a törvényhozó szervek, és az, hogy te ezt hogyan értelmezed, és mit teszel a zsebedbe, az már egyéni vélemény, illetve egyéni történet, ezzel mi nem tudunk mit kezdeni. De a jogszabály ez, a jogszabály értelmezése pedig ez. Srácok, köszönöm szépen, ha tetszett a videó, akkor mindenféleképpen jöhet a like, ne felejts el feliratkozni, találkozunk nem sokára, sziasztok!